A 147. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Urat, mert jó zsoltározni a mi Istenünknek, mert vidám dolog dicséretet végezni. Fölépítvén az Úr Jeruzsálemet, Izrael szétszórtjait össze fogja gyűjteni. Aki meggyógyítja a megtört szívőeket, és bekötözi sebeiket, aki megszámlálja a csillagok sokaságát, és mindegyiküknek megadja a nevét. Nagy a mi Urunk, és nagy az ő ereje, az ő bölcsességének nincsen száma. Megtámogatja a szelideket az Úr, a bűnösöket pedig a földig alázza. Énekeljetek az Úrnak hálaadással, zsoltározzatok a mi Istenünknek citerával, aki beborítja az eget felhőkkel, és a földnek esőt készít, aki a hegyeken szénát nevel, és füvet az emberek szolgálatára, aki eledelt ad jószágainknak, és a holló fiaknak, melyek segítségül hívják őt. Nem a ló erejében gyönyörködik, nem is a férfi lábszáraiban leli kedvét. Az őt félőkben leli kedvét az Úr, és azokban, akik az ő irgalmasságában reménykednek. Dicsérjed, Jeruzsálem, az Urat! Vele együtt dicsérd a te Istenedet, Sion! Mert megerősítette a te kapuidnak zárait, és megáldotta a fiaidat benned. Aki a határaidon békét ad, és a gabona javával lakat jól téged. Aki kiküldi beszédét a földre, sebesen fut az ő igéje. Aki adja a havat, mint a gyapjut, és a zuzmarát, mint a hamut szórja szét. Darabokban hullatja jegét, hidege előtt ki tud megállni. Kibocsátja az ő igéjét, és megolvasztja azokat, fúj az ő szele, és vizek folynak. Aki hirdeti az ő igéit Jákobnak, igazságosságait és ítéleteit Izraelnek. Nem tett így minden nemzettel, és az ő ítéleteit sem nyilvánította ki nekik. Alleluja! 148. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Urat az egekből, dicsérjétek őt a magasságokban. Dicsérjétek őt összes angyalai, dicsérjétek őt minden erői. Dicsérjétek őt nap és hold, dicsérjétek őt minden ragyogó csillagok. Dicsérjétek őt egeknek egei, és minden vizek, melyek az egek fölött vannak. Dicsérjétek az Úr nevét, mert ő parancsolt, és megteremtettek. Elrendelte őket örökké, és mindörökkön örökké. Parancsolatot adott, és nem fog elmúlni. Dicsérjétek az Urat a földről, sárkányok és minden mélységek, tűz, jégeső, hó, füst, forgószél, mely megteszi az ő igéit, hegyek és minden dombok, gyümölcsfák és minden cédrusok, vadállatok és minden barmok, csúszómászók és szárnyas madarak, föld királyai és minden népek, fejedelmek és a föld minden bírái, ifjak és szüzek, vének az ifjakkal együtt. Dicsérjék az Úr nevét, mert egyedül az ő neve magasztaltatott föl. Az ő nagysága az ég és a föld fölött, és fölmagasztalta az ő népének szarvát. Himnusz ez az ő összes szentjeinek, Izrael fiainak, a népnek, mely közel van hozzá. Alleluja! A 149. Zsoltár. Alleluja! Énekeljetek az Úrnak új éneket, az ő dicsérete a szentek gyülekezetében. Örvendezzen Izrael ő benne, aki alkotta őt, és Sion fiai újjongjanak a királyukban. Dicsérjék az ő nevét kórusban, dobbal és citerával zsoltározzanak neki, mert kedvét leli az Úr az ő népében, és megtiszteli a szelideket szabadításban.
énekeljenek a szentek a dicsőségben, örvendezzenek az ő nyugvó helyükön. Isten magasztalásai az ő torkukban, és két élű kardok a kezükben, hogy bosszút álljanak a nemzeteken, megfenyítsék a népeket, hogy békjókkal kötözzék meg azok királyait és a nemeseiket vasbilincsekkel, hogy végrehajtsák rajtuk a megírt ítéletet. Dicsősége ez az ő összes szentjeinek. Alleluja! A 150. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Urat az ő szentélyében, dicsérjétek őt erejének boltozatában. Dicsérjétek őt hatalmas műveiben, dicsérjétek őt nagyságának sokasága szerint. Dicsérjétek őt trombita szóval, dicsérjétek őt pszaltériummal és citerával. Dicsérjétek őt dobbal és éneklő karban, dicsérjétek őt húrokkal és orgonával. Dicsérjétek őt szépen szóló cimbalmokkal, dicsérjétek őt vigasságos cimbalmokkal. Minden, ami lélegzik, dicsérje az Urat. Alleluja! A 30. fejezet. A masszai Jake fiának, Agurnak igéi. Az ember bölcs mondása Itiel és Ukal számára. Mert a férfiak között a legostobább vagyok, és nincs velem az emberek bölcsessége, és nem tanultam bölcsességet, és a szentek tudományát nem ismerem. Ki ment föl az égbe, és ki jött le onnan? Ki az, aki a szelet a kezébe fogta? Ki gyűjtötte össze a vizeket, mint egy öltözékbe? Ki szabta meg a föld minden határát? Mi az ő neve, és mi az ő fiának a neve, ha tudod? Isten minden beszéde bizonyított, pajzs a benne remélőnek. Semmit hozzá ne adj az ő szavaihoz, mert vád alá kerülsz, és hazugnak fognak találni. Kettőt kértem tőled, ne tagadd meg tőlem, mielőtt meghalok. A hiúságot és a hazugigéket távolítsd el tőlem. Koldulást és gazdagságot ne adj nekem, csak a kimért megélhetést add nekem, nehogy véletlenül jól lakottan tagadásra vetemedjem, és mondjam, ki az Úr? Vagy a szükségtől kényszerítve lopjak, így gyalázzam az én Istenemnek nevét. Ne rágalmazd a rabszolgát uránál, nehogy véletlenül átkot mondjon rád, és bűnhődj. Van nemzedék, amely atyára átkot mond, és anyjára nem mond áldást. Nemzedék, amely tisztának tartja magát, és nem mosdott ki a szennyéből. Nemzedék, amelynek szemei magasan járnak, és a szempillái föl vannak vonva. Nemzedék, amelynek fogai kardok, és álcsontjai kések, hogy fölfalja a szükölködőket a földről, és a szegényeket az emberek közül. Két leánya van a piócának, add ide, add ide. Három dolog van, ami telhetetlen, és négy, ami soha nem mondja elég. Az alvilág és a terméketlen méh, a föld, mely nem telik be vízzel, s a tűz, mely soha nem mondja elég. A szemet, amely csúfot üz atyából, s amely megtagadja az engedelmességet anyjától, a patak mellékén hollók válják majd ki, és sasfiókák fogják fölfalni. Három dolog van, ami nagyon nehéz nekem, és négyet egyáltalán nem tudok.
a sasnak útját az égen, a kígyó útját a sziklán, a hajó útját a mély tenger közepében, és a férfi útját az asszonynál. Ilyen a házasságtörő asszony útja is, aki evett, és megtörölve a száját mondja, nem tettem rosszat. Háromtól rendül meg a föld, és négyet nem képes elviselni. A rabszolgától, ha uralomra kerül, az ostobától, ha jól lakik eledellel, a gyűlölködő asszonytól, ha feleségül veszik, és a szolgáló a 31. fejezet. Lamuélnak, Massza királyának szavai, amelyekkel az anyja oktatta. Mi van veled, fiam? Mi van veled, méhemnek fia? Mi van veled, fogadalmaim fia? Ne add asszonyoknak a vagyonodat, és utaidat azoknak, akik eltörlik a királyokat. Nem illik a királyokhoz, ó Lamuél, nem illik a királyokhoz bort inni, sem a tisztségviselőkhöz részegítő italt kívánni, nehogy véletlenül igyanak, és megfeledkezzenek az ítéletekről, és megsértsék a szegények fiainak ügyét. Adjatok részegítő italt a halni készülőnek, és bort azoknak, akik elkeseredettek. Igyon, és felejtse el nyomorúságát, és fájdalmára ne emlékezzék többé. Nyisd meg a szádat a helyett, aki néma, a gyámoltalanok ügye védelmében. Nyisd meg a szádat, dönts igazságosan, és ítéld meg a szükölködőt és a szegényt. Erős asszonyt kitalál, ára a gyöngyét messze meghaladja. Bízik benne férjének szíve, és nem szorul zsákmányra. Jót ad neki mindig, és nem rosszat, életének minden napján. Megszerezte a gyapjut és a lent, és dolgozott ügyes kézzel. Olyan lett, mint a kereskedő hajója, amely messziről hozza a kenyerét. Az éjszakában is fölkelt, és állátta háza népét eledellel, és élelemmel a szolgáló leányait. Megszemlélte a szántót, és megvette azt, kezének gyümölcséből telepített szőlőt. Felövezte erősséggel a derekát, és megerősítette a karját. Megízlelte, és látta, hogy jó a tevékenysége, nem alszik ki az éjszakában a mécsese. Kinyújtotta a kezét a guzsaj után, és ujjai megragadták az orsót. Tenyerét megnyitotta a szükölködőnek, és kinyújtotta kezét a szegény felé. Nem fogja félteni házát a hó hidegétől, mert egész háza népének kettős öltözéke van, és takarókat is csinált magának. Lenvászon és bíbor az ő öltözéke. Tekintélyes a kapukban a férje, amikor leül a föld.